Üdvözlöm Önöket a fotósuliban. Ma hatalmas megtiszteltetésben van részünk. A királyi család fotográfusa tanítja majd 3 amatőrünket, a híres nevezetes Lord Lichfield. Fotósuli, 9. rész. Portrék. A londoni Battersea Parkban vagyunk. A több mint 100 hektáros kertekkel és tavacskákkal teli park Lord Lichfield kedvenc helyszínei közé tartozik. Ezért itt fogja beavatni mai 3 hobbifotósunkat a portréfényképezés titkaiba. Jöjjön közelebb, egészen közel. A számos címmel és ranggal rendelkező Patrick Lichfield minden idők legnevesebb fotográfusai közé tartozik. A királynő unokaöccse, gróf és lord is egyben, ő volt a Walesi herceg esküvőjének hivatalos fotósa. Mintegy 40 éve készít portrékat színészekről, zenészekről és más hírességekről. A fényképezés nem valami bonyolult dolog, a digitális technikának köszönhetően pedig még egyszerűbbé vált. Van pár kompozíciós szabály, melyeket az emberek fontosnak tartanak, én azonban akkor nyomom meg a gombot, ha tetszik, amit látok. Patrick folyamatosan tanácsokkal látja majd el 3 amatőrünket, a műsor végén pedig kiválasztja a legeslegjobban sikerült felvételt. Mai 3 hobbifotósunk. Mark Bulling, aki eddig főleg tájképeket készített, ám belekóstolna a portréba is. Így jó. Bocsánat, egy kicsit levágtam a fejedből. Mark digitális kompaktgéppel fog dolgozni. Leon Day évek óta komolyan foglalkozik a fotózással, de szeretné profin is űzni a mesterséget. Állj úgy, mint Claudia Schiffer. Haladóknak készült kompaktgéppel fog dolgozni. Kate Merricknek komoly tapasztalata van a filmes fotózásban, ám a digitális technika terén még van mit tanulnia. Vágj egy kicsit komolyabb arcot. 2 digitális tükörreflexes gépet használ majd. Ám mindenek előtt azt szeretném megtudni a mestertől, hogy mitől olyan sikeresek a portréi. Kezdetben az osztálytársaimat fényképeztem, úgy értem, így került fényképezőgép a kezembe. Aztán beletanultam. Így van ez a portréfotósokkal. Van, aki jó, ám van, akinek nem sikerül elkapnia a lényeget. Divatfotókkal kezdtem, aztán a Vogue-tól kaptam egy megbízást portrékra, és ez így maradt. A többi már történelem, ahogy mondani szokták. Nemrég állt át a digitális technikára. Ez milyen változásokkal járt? Van ideje? 1 percet kap. A legnagyszerűbb az, hogy közvetlen eredménnyel jár. Ez mindörökre megváltoztatta a fotográfiát. Lehetőséget ad a hibák utólagos kiküszöbölésére. Mint purista azt kellene mondanom, hogy ez megengedhetetlen. Exponálj úgy, ahogyan kell. Ha utómunkára van szükség, csináld, de tegyél meg mindent a kép elkészítése során. 3 hobbifotósunk is találkozik a mesterrel. 3 leckét veszünk majd át, ugye Patrick? A világításról, a kompozícióról és a helyszín kiválasztásáról fogunk tanulni. Igen, a helyszín kiválasztásával kezdjük, amely persze nem olyan fontos, mint maga a modell, de keretet ad a portrénak, így nem lehet ellentétes tartalma. Ezután megnézzük, milyen a legkedvezőbb, illetve a legérdekesebb világítás. Mark, nálad van a legegyszerűbb gép. Mennyi tapasztalatod van a fotózás terén? Nem túl sok, csak lődözgetek. Néha persze megpróbálok művészieskedni. Jó. De nem túl sok. Leon, te ma mit szeretnél elérni? Néhány éve elvégeztem egy kurzust az egyetemen, azt remélem további tapasztalatokat szerzek. Kate, te mit vársz a mai naptól? Sok trükköt és tanácsot azzal kapcsolatban, hogy hogyan lehet a modellel még közvetlenebb kapcsolatot kialakítani a fotózás során. Azt hiszem, nagyon kevesen vannak tudatában annak, hogy a modell és a fotós kapcsolata döntő jelentőségű. A fotós csak 50%-a a képnek. Ha sikerül elnyerned a modell együttműködését, akkor olyan emberrel dolgozhatsz együtt, aki úgy néz majd, ahogy szeretnéd, mert tudsz vele kommunikálni, még akkor is, ha egy lencse van a szemeid és az illető modell között. Értem. Készen álltok? Igen. Jó. Akkor kezdjük. Az első lecke a természetes fény használata. Olyan helyet kerestem, ahol szép a fény. Így egy olyan pontot választottam, ahol a víz tükröződik. A szabályok ellenére úgy döntöttem, hogy a nappal szemben fogunk fotózni.
Ennek az az oka, hogy az erős napfényben igen erősek az árnyékok is, ráadásul az emberek hunyorítanak, ha a szemükbe süt a nap. Ezért Amanda a napnak háttal fog ülni, így az ellenfény szépen keretezi majd a haját. Akkor ide jöjjek, ugye? Üljön le. Jó. Látni fogják, hogyha ide tartunk egy terítőlapot, egészen közel az arcához, most elég lapos a fény a szemeinél. Van valami különbség? Így. És így. Jó, bátran használjuk a terítőlapot. Csiribú, csiribá. Már ha van. Csak egy lepedő. De ha valaki csak most kezd el fényképezni, és mondjuk nincs ilyenre pénze, Csak egy lepedő. akkor használhat bármilyen fehér anyagot. Akár lepedőt is. Ezt a széthajtható lapot viszont külön erre tervezték. Elképesztő. Borús időben pedig az ezüstözött oldalát használhatjuk. Ó, az ilyen szép napokon elegendő a fehér. Az asszisztensem Kate segít majd tartani. És ő segít majd az árnyékolásban is. Ez akár tenyérrel is megoldható. Csinálok gyorsan egyet, mielőtt elfárad. Gyönyörűen néz ki, egyszerűen csodálatos. Jó, most pedig megnézzük a tesztképeket. Ez a fantasztikus a digitális fényképezésben. Mindegy, hogy a kamera hátán vagy a számítógépen nézzük vissza a képeket. Az a lényeg, hogy ellenőrizhetjük, amit csináltunk. Tökéletes. Remek. Ezek fehérek? Vagy nem? Nagyszerű. Hogy lebigyedt az ajkad? Lebiggyed. Igen. Ó, ez azóta van, amióta modellkedem. Ez van, ezt kell szeretni. Azért jöttünk ide, hogy megnézzünk egy másik helyzetet. Mégpedig azt, amikor mozgalmasabb háttér előtt kell dolgozni. Itt már változtathattok azon, hogy mennyi látszon a háttérből. Ha a Tag Blendét választotok, akkor csak a modell lesz éles a képen. Szűk blende esetén azonban a háttér is szépen kivehető. A portréhoz hosszabb gyújtótávolságú lencsét használunk, mint mondjuk a tájképhez. Csodát művel az emberi arccal, mindjárt meglátják. Hamarosan megkérjük Amandát, hogy vegyen fel egy olyan testhelyzetet, amely mindnyájunknak tetszik. Én azt szeretném, ha oldalt ülne, mert az embereknek nagyon jól áll, amikor átnéznek a válluk felett. Már csak az álluk magasságával kell játszani. Maradjon így, zseniális, nagyon jó. Tökéletes. Jó, emeld fel a kezed, és mosolyogj teli szájjal, ha tudsz. Kérlek, nyújj a hajadhoz a kezeddel. Így legyen a hajam? Nem pont így, hanem inkább csak úgy. Mondjuk így. Így, igen. Patrick, ön szerint hogy haladnak? Hát megfigyeltem, hogyan dolgoznak. Leon például egy esetben túl széles látószöget használt, így ahelyett, hogy Amanda kitöltötte volna a képet, az egész háttér rákerült, ráadásul éles is volt minden. Így hátrébb fogunk menni, még ha innen nehezebb is kommunikálni a modellel. Kiabálhat is. Nem illik kiabálni a modellel. Csak szépen és ügyesen. Telét használunk, megkeressük. Pont ez az, amit szeretnénk. Jó. Amanda, nézz a kamerába. 1, 2, 3. Megvan. Egy gyors nyomtatás után már meg is tudom mutatni Patricknek az eddig elkészített képeket. 2 képeivel kezdjük. Kérem, nézze meg ezt a 3-at, és mondja el, mit gondol róluk. Ezen túl sok részlet látszik a háttérből. Ez nem olyan rossz. Egyedül az expozícióval van egy kis probléma. Nem volt könnyű dolga. Egy kicsit túl exponált lett. Ez azonban nagyon hangulatos, egy kicsit alul exponált. Jól érezte a fényt. Jó, ezek itt Leon fotói. Ezen talán túl sok látszik a faágakból, de ez nem biztos, hogy baj, hiszen megmutatja, milyen környezetben vagy. Igen. Látszik, hogy hol vagy. Mégis jobban kellene koncentrálnia a képkivágásra. Jó.
és a kommunikációra. Mark megnevettetett, ahogy látja. Mark, Ő használja a a legegyszerűbb legegyszerűbb. gépet. Nagyon jól ráérzett, úgy értem, gyönyörű kép lett. Ez nem úgy tűnik, mintha mondani kellett volna a modellnek, hogy nevessen. Ráérzett a portréfényképezés lényegére, a modellel való kommunikáció fontosságára. Az utolsó lecke során Patrick arra ügyel, hogy hobbifotósaink a portréfényképezés valamennyi lényeges elemét képesek legyenek átültetni a gyakorlatba. Inkább közelről, mint távolról. Szűken, ahogyan csak lehet, hogy a háttér teljesen életlen legyen. Nem szereti az autofókuszt. Hát nem. Ha pofákat vágok mögötte, akkor meg is lesz az eredmény. Ez jó, nagyon jó. Csodás, ez az. Azt javaslom, Kate, jöjjön ide, így csak zöld lesz a háttér. Ez egy megfontolandó ötlet. Mondjuk azt, hogy poroltó. Mondd, hogy poroltó. Jó. Használjuk a fa textúráját. Az érdekes háttér sokat dobhat a képen. Figyeljetek arra, hogy a saját árnyékotok ne legyen rajta a képen. Elvakította a fény, ugye? Egy kicsit. Oda se neki. Ez együtt jár a modellkedéssel. Még szerencse, hogy fotósnak és nem modellnek készül. Még mindig jön némi fény hátulról, ám nincs elegendő fény szemből. Használhatjuk a beépített vakut is derítésre. Használjuk bátran a napfényt is. Most mosolyog, Nagyon így ez jól az. csinálja. Beszélgetsz Nagyszerű. vele. Klik, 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 klik. A nap elbújt egy felhő mögé. Most dolgozzunk erről az oldalról. Mindenki jöjjön ide. Csak levelek legyenek mögötte. Kapcsoljuk ki a vakut. Tud mosolyogni anélkül, hogy megmozdítaná a fejét? Brilliáns, brilliáns! Szép portré, nagyszerű! Eljött az utolsó feladat ideje. Most az lesz a feladatotok, hogy az eddig szerzett ismereteket felhasználva készítsetek egy portrét egy barátotokról vagy családtagotokról. Aztán pedig mutassátok be az eredményt. Patrick, Kate mire koncentráljon? Meg kell szoknia az állványról való munkát. Sok fáradtsággal jár, de utólag már késő azon bánkodni, hogy miért is nem használtunk állványt. És Mark hogyan fejlődhet tovább? Jó szeme van a fotózáshoz. Észrevette a fényudvart, ami nagyon fontos, ha két irányból jön a fény, és ahogy már mondtam, az a kép sikerül a legjobban, amelyiken látszik, hogy a modell reagál arra, amit mond. Nem szeretnék belegondolni, hogy mit mondott, de működött. És Leon? Talán jobban kéne figyelnie a kompozícióra. Előnnyel indul, mert magasabb az átlagnál. A legtöbb nőnek jót tesz, ha magasabbról fényképezik. Tehát ez tényleg komoly előny. Sok szerencsét. Mark Bulling lelkes amatőr és egy egyszerű kompakt géppel dolgozik. Egy barátját, Maryt fogja fényképezni. Kate a legtapasztaltabb hármuk közül, ám a digitális képalkotásról még van mit tanulnia. Tükörreflexes gépet használ, és az apját fogja fotózni. Leon D. évek óta komolyan fényképez, az az álma, hogy profi fényképész lesz. Haladó kompakttal dolgozik, és az unokahúgát, Kaylee-t fotózza. De kezdjük Markkal, aki barátját, Maryt fényképezi. Megtanították, hogyan kell használni? Az állványt? Igen. Igen, először sok problémám volt vele. Egy nagyon egyszerű géppel dolgozok, ezt használtam a tanfolyam alatt is. Tényleg nagyon egyszerű masina, nem lehet rajta külön beállítani a blendét vagy az ársebességet. Így elsődleges fontosságú, hogy jó kapcsolatom legyen a modellel. Csücsöríts egy kicsit. Azt szeretném, hogy csücsöríts. Nézd kíváncsian, így jó? Azt hiszem, sokkal könnyebb családtagot fotózni. Jóval kényelmesebb. Nem kell megerőltetni magad. Ha ismered a modellt, nem kell annyi energiát fektetni a kapcsolat kialakításába. Egy kicsit lejjebb. Tudnád természetesen tartani magad egy kicsit? Természetesen persze. Úgy érzem magam, mint egy gorilla. Támaszkodjak az ujjammal a földre. A kertben szerettem volna Kaylee-t lefényképezni, mert ősz van. A levelek már vörösbe hajlanak, és gyönyörűek a színek. Állj olyan kényelmesen, ahogy csak tudsz. És mosolyogj annyit, amennyit csak akarsz.
Azt hiszem, nagyon jó a kapcsolatom a modellel. Nagyon fontos, hogy ellazuljon, mert ha a modell kényelemben érzi magát, akkor ez a lazaság a képen is megjelenik. Kiváló! Ez nagyon jó kép lesz, erre vártam. Állj úgy, mint Claudia Schiffer. Ez egy fotós kifejezés? Szép. Szeretsz mosolyogni? Szeretek. Én is. Ez kicsit erőltetett, nem? Emelt feljebb az orrod. Könnyezik a szemem. Tényleg? Pisloghatsz. Nem sokan tudnak megmosolyogtatni. Megteszek mindent. Az igaz, hogy a mosolygáshoz több izommunka kell, mint a szemöldökráncoláshoz. Ez a másik módszer? Elnézést, de nem vagyok tudós. Ez nagyszerű lesz. Most vág komoly arcot, ahogy az előbb mondtam. Most már tudom, mit érezhet Ozzy Osbourne. A sapka nélkül sokkal jobb. Nem, mintha a sapkával baj lenne. Nem vagyok nagy Disney rajongó. Jó. Tudom, nehéz gyerekkorom volt. Mivel nem tudom beállítani a blendét, erős teleobjektívet használok. Remélem a zoomolás segít az életlen háttér, azaz a kis mélységélesség kialakításában. Az volt a legnehezebb, hogy Kaylee-ben folyamatosan tartani kellett a lelket. Ugyanakkor végig figyelni kellett a kompozícióra is. Ha beállnál a fénybe, nagyon furcsa, hogy vissza lehet nézni a képeket rögtön, miután elkészültek. Ám jó tudni, hogy mit kell megváltoztatni a beállításokon ahhoz, hogy még jobb legyen a kép. Kezdem átlátni az előnyeit. És az is jó, hogy rögtön ki lehet nyomtatni a képeket. Talán, de nem hiszem, hogy elég spontánnak tűnne. Mintha a fákon lenne valami vicces. Neves. Ezen nagyon tetszenek a formák és a háttér. Na, mindenit. Nagyon szépek. Az emberek ránéznek, és arra gondolnak, ki ez a szerencsétlen alak. Már csak ki kell nyomtatniuk a képeket, hogy Patrick kiválaszthassa a legjobbat, itt a Litchfield stúdióban. Sziasztok, na milyen volt? Jó volt. Kösz. Élveztétek? Igen, tényleg nagyon jó volt. Nagyszerű. Leon, kezdjük veled. Mi volt a legnehezebb? A megfelelő pillanat elkapása, a modell ellazítása, és Patrick valamennyi tanácsának észben tartása. És te, Kate, mit élveztél a legjobban? Elképesztően jó volt az apámmal dolgozni egész délelőtt. Aranyos. Jó munka volt, mert nagyon örült neki, hogy róla csinálok képet, szóval nagyon jó volt. És Mark, neked milyen volt? Iszonyú jó volt. Tényleg sikerült átültetni a gyakorlatba, amit a kurzus során tanultunk. Mind a kompozícióval, mind a világítással kapcsolatban. Nagyon érdekes volt. Lenyűgöző, hogy pár apró tanács milyen sokat segít az embereknek. Különösen, ha figyelembe vesszük, hogy én például 44 éve próbálok megtanulni fényképezni. Már nincs sok hátra, ígérem. Már beizítottuk a gépeket és a nyomtatókat. Nyomtassátok ki a képeket, kérjétek ehhez is Patrick segítségét. Ez szép beállítás. Úgy értem, sokat elmond erről a lányról, ami nagyon fontos egy portré esetében. Ez azért érdekes, mert nagyon változatos. Ám mégis hiányzik belőle valami, ha a portrézás alapelvei felől közelítjük meg. Az viszont igen tetszetősnek tűnik. Késő délutáni kép? Késő délutáni, igen. Az a legmegfelelőbb időpont, és itt jól látszik a különbség a jó és a rossz kép között. Nem csak, hogy jobbak a színek. Nagyon érdekes. Itt vannak a képernyőn a képek, és itt vannak a nyomatok is. Hihetetlen a különbség. Sokan azt mondják, hogy a képernyőn is gyönyörűek. Lehet, hogy ódivatú vagyok, de én szeretem kézben tartani a képeket. Nagyon szép lett. Szép munka. Ez egy nagyon intelligens kép. Azért érdekes, mert azt érzi az ember, hogy hello, én találkozni szeretnék ezzel az emberrel. És részben erről szól a portréfényképezés. Nem csak magadnak dolgozol, szélesebb közönséget kell kiszolgálnod. Most, hogy az utolsó simításokkal is megvannak, itt az ideje, hogy hobbifotósaink bemutassák legjobban sikerült képüket.
Jó, ezt a képet választottam Kaylee-ről. Csodálatos, miért pont ezt választottad? Azt hiszem a levelek színei miatt, és azért, mert ez egy közeli, igen személyes kép. Ez azért érdekes, mert jól ismeri a modellt, így más képet választott, mint amilyet én választottam volna. Igen, ez igaz. Én nem ismerem őt. Ez jól mutatja, hogy a portréban mennyi személyes elem van. Két? Ezt a képet választottam az apámról, azért, mert ez mindent elmond róla. A műteremben készült. Beállított kép, de természetesnek tűnik. 3 rétege van, az ecsetek, a téma, valamint a kép a háttérben. Ez egy nagyon jó sikerült kép, és tényleg sokat dob rajta a 3 dimenzió. Azért is nagyon jó, mert nem egy szokványos portré vállakkal és fejjel. Olyan érzése van az embernek, mintha tényleg elkapott volna egy mozdulatot. Teljesen természetesnek tűnik. Nagyon szép fénykép. Végül, de nem utolsó sorban a türelmesen várakozó Mark. Mutasd meg a képet. Kit fényképeztél? Egy barátomat, Mérit. És ez a kép született. Édes. Kiváló. Szerettem volna az évszak jellegzetességeit is belevinni. Ennek megfelelően hideg a háttér, ám a modellből árad a melegség. Igen, amit a késő esti nap tett lehetővé. Pontosan, igen. A mélységélességet pedig az erős zoomolással igyekeztem kordában tartani. Nagyon szép munkát végzett. Gyönyörű portré született. Megfelel minden valamennyi szabálynak, amit átvettünk. Szépen alkalmazott mindent, és ahogy mondta, a háttér is életlen. Azt hiszem, mindannyian elképesztően jól dolgoztatok, ám csak egyetlen kép győzhet. Megkérem Patricket, döntse el melyik. Fordított sorrendben mondjam, mint egy szépségversenyen. Nem, ezúttal csak a győztesre vagyunk kíváncsiak. Jó. Akit Tehát csak a gondolsz. győztest. 2 embert el fogok kedvetleníteni, ugyanakkor 2 igen boldog lesz. Gratulálunk. Elmondom, hogy miért ezt választottam. Sokkal többet ért el, mint amire számítottam. Azt hiszem, a lényeget már az előbb elmondtam a képről. A másik 2 is kiváló a maga módján, ám egyik sem olyan összetett, mint ez, amit az édesapjáról készített. Sokkal inkább tűnik riportképnek. Nem használt külön lámpákat, ami azt mutatja, hogy nagyon jó szeme van a világításhoz és a kompozícióhoz. Csodálatos munka. Nagyon szép. Az a fontos, hogy élvezze az ember. Ha csak fele annyira élvezik, mint én, már félúton már vagytok. nagyon szerencsések lesznek. Szép volt kép. Köszönöm. Jó. A fotósulit látták, remélem hamarosan ismét találkozunk. Közreműködött Bőm Anita, Forgács Gábor, Pálmai Szabolcs, Vári Attila, Rutkai Laura. Magyar szöveg Lerner Balázs, szerkesztő Lerner János, hangmérnök Polica Imre, gyártásvezető Újréti Zsuzsa, szinkronrendező Sostarics Ágnes. A magyar változatot a Spektrum Televízió készítette.